Sziasztok! Sziasztok! A mai videónkban az egyik kedvelt gyártónknak, a Cambium Networksnek a legújabb újdonságáról fogunk beszámolni nektek. Erről már egy cikket olvashattatok a weboldalunkon, ez pedig nem más, mint a Cambium Care program. Zoli, úgy címszavakban, mi ez a Cambium Care? Hát a Cambium Care tulajdonképpen egy kiegészítése a Cambium által biztosított garanciális feltételeknek elsősorban, másodszorban pedig megkönnyíti a technikai segítségnyújtást, amit Cambium felől szeretnénk igénybe venni. Ezt kiterjeszti ugyebár időben is, tehát hogy nem csak egy 5 munkanapos, 8 órás elérhetőséget biztosít számunkra a technikai csapathoz, hanem ezt egy hét, minden nap 24 órájában rendelkezésünkre bocsátja. Továbbá nem rögtön húzzuk ki a konnektorból, és próbáljuk meg másik táppal, kérdésekkel fogunk kezdeni, hanem rögtön level 2 és level 3 szintre, support szintre tesznek minket. Nagyjából címszavakban ennyi, a részleteket majd mindjárt tovább fogjuk vesézni. Én szerintem csak így szintén nagyon röviden beszélünk arról, hogy maga a gyártó, a Cambium Networks, az honnan jött? Mondaná róla egy pár Hát a Cambium az igazából 2011-ben született, akkor, amikor a Motorola eladta az Ortogon és a Canopy rendszereit. Ugye ebből született ugye a PTP és a PTMP vonalon a Cambiumnek a saját portfóliója, plusz még ugye hozzájött az LPMP. A 2011-es Motorola átvétel után ugye a Wi-Fi fejlesztései azok le voltak korlátozva a Cambiumnak, ezt kicsit később kezdhették csak el. Így a saját CM Pilot termékvonala 2015-16 környékén kezdett el kibontakozni, majd utána egész rendes portfóliót építettek ebből föl, tehát kül-beltér AC Wave 2-es unitokkal, amikor is 2019-ben sikerült megszerezniük a Cirrust, és ez egy merőben más technológiai alapokra helyezte a Wi-Fi családot a Cambium berkein belül. Méghozzá, ugyebár itt jöttek az SDR rádiók, illetve magával hozta az XMS Cloudot is, ami ugyebár funkcióiban ugye egyre jobban beépül a CM Maestro úgymond fizetős részébe, tehát a CM Maestro X-be, de az Essential is néha kap ebből egy-két újabb fejlesztést, de a lényeg az, hogy az XMS Cloud az előbb-utóbb át fog teljes terjedelmébe kerülni a CM Maestro X alá. Akkor kivesézhetjük szerintem a Cambium Care-t, és azt, hogy mely termékekre melyik változatát lehet egyáltalán megvásárolni. Ugyebár van Cambium Care-ből most jelen pillanatban egy Pro verzió, van egy Advanced, és van egy Cambium Care Prime. A Cambium Care Pro és az Advanced vonatkozik Enterprise portfólióra. Ide tartoznak ugye a CM Pilotok, ugye a CM Matrixok, és a CM Wave-nek a 60 gigás családja. Ami a kettő között fontos különbség a Cambium Care Pro és az Advanced között, hogy a Cambium Care Advanced tartalmaz egy Next Business Day csereopciót is meghibásodás esetére, még a Pro-ban ez az opció nincsen benne. Ellenben, hogyha valaki CM Maestro X előfizetést vásárol Enterprise eszközeire, akkor a Cambium Care Pro az rögtön jár ezzel az előfizetéssel együtt, tehát nem kell külön megvásárolni az ügyfélnek, hanem azzal tulajdonképpen jelképes összeggel, amiért megveszi a Cambiumnak a CM Maestro X szolgáltatását, azzal együtt megkapják a Pro funkciókat is. Nagy vonalakban igazából ez a 24/7-es support, automata szoftver update-ek, és rögtön a level 2-es, level 3-as technikai támogatáshoz kerül a kérdés, és nem pedig ugye a level 1-es supportról nyit a technikai támogatás. Itt annyit még közbeszúrnék, hogyha lehet, hogy a Cambium supportja, mert az alap
amit bárki elérhet, tehát hogyha nem vásárolunk 24/7-es supportot is, az ügyfeleknek az egyöntetű, legalábbis az én ügyfeleimnek az egyöntetű visszajelzése alapján is nagyon-nagyon jó és gyors. Tehát a sima Business Day 8/5-ös support is egy nagyon magas szintet képvisel. És erre tudunk még pluszban vásárolni, ugye egy olyat, hogy 24/7-ben bármikor, az év bármelyik napján elérhetővé teszik számunkra ezt a support tevékenységet, ami egyrészt elengedhetetlen már ebbe az Enterprise kategóriába, ahova a Cambium, főleg a Cirrus felvásárlása révén is igyekezett betörni. Másrészt az eddigi közvetlen konkurenciával szemben is egy nagyon nagy lépés, de az, hogy ez miért nagyon fontos, még szerintem erről majd még egy kicsit később, még úgy bővebben is beszélhetünk. Jó, és hát igazából kihagytam még ugye a Cambium Care Prime-ot, ugye ezt a EPMP és a Core termékekre, tehát a PTP és a PMP családra, és emellett ugye az EPMP-re találták ki. Itt igazából az EPMP család kivételével, itt is mindegyik termékre vonatkozik tehát következő munkanapi cseregarancia. Itt azonban egy komplett infrastruktúra technikai támogatását vállalja el a Cambium. Ezért is van az, hogy a teljes előfizetési struktúra MOQ-hoz, tehát rendelési minimumhoz van kötve. Azért ez egy pár eszközt magába kell, hogy foglaljon, tehát ezt nyilván nem 2, 3, 4 eszközzel találták ki, hanem komplett infrastruktúrára. Ezen belül itt ugye fontosabb az infrastruktúra komplett támogatása. Ennek tudatában fog a Cambium nekünk technikai támogatást nyújtani. Adott esetben akár személyes jelenléttel is. Adott esetben akár igen, mivel hogy a Cambiumnak ugye külön régiókra vannak technikai menedzserei, ez így akár még ez személyes formában is megtörténhet az ügyfelek felé. Itt már van ugye a Cambium Care Prime-ban pont ebből kifolyólag ugye chat support is. Hát igazából ugye az EPMP családon belül ugye egyedül ez a Cambium Care Prime által biztosított Next Business Day garancia. Ez csak az EPMP Force 400-as családra elérhető. Jelenleg az összes többi EPMP-re a Cambium sajnos a úgymond alacsony unit costok miatt nem biztosítja ezt a cseregaranciát, így azt javasolja az összes internetszolgáltatóknak, hogy tartsanak ezekből spare-t, és utána a rendes normál garancia menettel ugye lehet eszközölni akár a cserét is a terméknek. Akkor így összefoglalóan egy pár mondatot arról, hogy eddig miről is beszéltünk, illetve a Cambium Care miről is szól. Ahogy beszéltünk róla, maga a gyártó alig több mint egy évtizede létezik a piacon, mint önálló entitás. A jogelődjeinek számító Motorola és Canopy eszközök, illetve azóta a Cambium is azok körében, akik használják, főleg arról ismertesek, hogy borzasztóan időtálló eszközök, elnyűhetetlen, rendkívül stabil eszközök, ami nyilván egy szolgáltatónak vagy egy integrátornak nagyon fontos szempont kell, hogy legyen. Arról is beszéltünk, hogy a Cambiumnak a Wi-Fi megoldásai még ennél is kevesebb ideje léteznek. Ezek ugye a Motorolából való kiválás követően szerződéses feltételek miatt alakultak így, tehát mindössze mondjuk egy ilyen 7 év távlatából beszélhetünk Cambium Wi-Fi megoldásokról. Ennek ellenére a különböző gyártók piaci részesedésével foglalkozó szervezetek már a világ 10 legjelentősebb gyártói közé sorolják a Cambiumot. Viszont az Enterprise kategóriába eddig még tulajdonképpen nem nagyon tudták megvetni a lábukat. Nagyon jó eszközöket gyártottak, árérték arányban is kiválóak voltak, nagyon jó megbízhatósággal, de olyan funkciók tekintetében igen, hiányzott még belőle egy nagy ugrás. Továbbá az Enterprise kategóriában megszokott szolgáltatások tekintetében jelentős elmaradásban volt a gyártó. Ehhez a 2009-es Cirrus akvizíció egy nagyon nagy lökést adott, ugyanis olyan technológiákat tudtak maguknak megszerezni, lásd, amiről beszélte ugye az SDR rádiókat, különböző cloud management szolgáltatásokat,
amelyek nagyon fontosak voltak a gyártónak hát mondjuk úgy, hogy újra pozícionálásához. A közvetlen konkurenciához képest a Cambium tudásban nagyon öles léptekkel haladt előre. Rengeteg olyan protokollt kezdtek el támogatni, illetve biztonsági megoldásokat, amiről az olcsóbb szegmensben tevékenykedő gyártók nem rendelkeztek, nem tudtak ilyet biztosítani. A Cambium Care szolgáltatás pedig erre tesz rá még egy lapáttal, ugyanis ha megnézzük az iparágat vezető nagy gyártókat, beszélek itt most az Enterprise kategóriáról, ott az olyan szolgáltatások, mint a 24/7-es support vagy a Next Business Day garancia, azok alap elvárásnak tekinthetőek. Ugyanis egy nagy intézményben, egy nagyvállalati környezetben hiába volt a Cambiumnak mondjuk alapból 5 éves garancia ideje. Már jó régóta. Már nagyon régóta, igen, ami hozzátesszük, hogy szintén versenyelőnyt jelentett bizonyos gyártókhoz képest, de az igazán nagy névnek számító gyártókhoz képest ez nem adott semmit. És bár árral lehetett operálni, nagyon sok esetben elvérzett egy projekt azért, mert nem lehetett hozzá vásárolni kiterjesztett garanciát, vagy nem volt olyan support tevékenység, amit ugye elvártak. Most a Cambium Care ezt a hiányosságot pótolta be, illetve a már említett XMS Cloud Management az majd integrálva lesz a jelenlegi CM Maestro X Cloud Management felületbe, ami megint csak olyan szolgáltatásokat fog felszabadítani, ami további lépéseket tesz lehetővé az a cél felé, hogy a Cambium Networks végérvényesen megvesse a lábát az Enterprise kategóriában. A Cambium Care-nek és a CM Maestro X-nek a vásárlási folyamata rendkívül egyszerű. Ezt akár szerintem a webshopunkon keresztül a regisztrált ügyfeleink megtehetik, akár online formában is, de itt igazából rendelés után generálódni fog egy kulcs hozzá, amit a support oldalon hozzá tudnak adni a saját accountjukhoz az ügyfelek. Ez mind a CM Maestro X-re és mind a Cambium Care összes változatára vonatkozik. Egy-két munkanapos átfutási idővel ez a rendelt kulcs legenerálódik, és ezt rögtön az ügyfélnek tudjuk biztosítani. Zoli, mi van akkor, hogyha ügyfél vásárolt mondjuk egy XV2-es AP-t tavaly, és ezt a garancia kiterjesztést, vagy 24/7-es supportot tud hozzávásárolni? Gyakorlatilag azonnal meg tudja vásárolni, és azonnal be is tudja illeszteni a rendszerébe, és onnantól kezdve működni is fog. A kiterjesztett garanciákat nyilvánvalóan, hogyha a Cambium Care-en kívül beszélünk, akkor az aktuális garanciaidő letelte előtt kell megvásárolni, és a meglévő garancia lejárta előtt egy héttel aktiválni kell. Mivel a Cambium Care az szintén ugye az alapgaranciához van kötve egy kicsi szinten, ezért épp garancia idő alatt lévő terméket lehet bevonni ugye a Cambium Care alá. Zoli, itt egy nagyon lényeges dolog elhangzott, az 1, 3 vagy 5 év, hiszen ahogy tehát talán azt sem mondtuk, tehát a Cambium rendszereket alapvetően egy ingyenes cloud management felülettel tudjuk vezérelni, ez a CM Maestro Essential névre hallgat, plusz nem kevés funkcionalitást kaphatunk a CM Maestro X-el, ami ugye egy per eszköz alapon licenszelhető megoldás, és ugyanúgy a Cambium Care-t is 1, 3 vagy 5 évre tudjuk megvásárolni, nyilván ahogy vagy pénztárcánk engedi, vagy amit éppen szeretnénk. És akkor azt is meg kéne jegyezni, hogy más gyártókkal ellentétben a Cambium Care egy komplex szolgáltatást nyújt, és nem kell megvásárolni minden egyes külön hozzáadott garancia funkciót, külön licenszekkel. Ugye, mint említettem, más gyártóknál van, és hát összehasonlítva ugye az árazását a Cambium Care-nek, meg úgy Zusammen a kiterjesztett garancia csomagoknak, amit a Cambium kínál, értékben elenyésző a konkurenciához képest. Azért a Cambium Care cikkszám kavalkádban nagyon sokat segít a Cambium Care saját BOM konfigurátora, amelyet a cambiumnetworks.com-on el lehet érni bármikor. Itt meg tudjuk adni, hogy milyen eszközökre hány év garanciát, milyen tírt szeretnénk a Cambium Care-ből, illetve ezt 1, 3 vagy 5 évre
Külön lehet ugye a termék családokra beállítani, hogy hány évre, mit és hogy szeretnénk, és a végén egy külön táblázatba összeszedi nekünk a cikkszámokat, darabszámunkat, és rögtön látjuk ugye ezeknek a termékeknek az MSRP árát is, kalkuláció véget, és ezt a táblázatot akár a CSS kollégáknak átküldve azonnal rendelés alá is tudjuk helyezni. Zoli, szerintem beszéljünk a switchekről csak egy picit, mert ott van egy kis csavar a kert illetően. A kert illetően van egy kis csavar, igen, az, hogy körülbelül ez alatt a másfél hónap alatt, amíg ugye megváltoztatták a cikkszámokat, és hát, hogy előtte. A CM Matrix switchekre nem lehetett vásárolni CM Maestro X előfizetést, csak garancia kiterjesztést, és a CM Maestro X rendszerbe bevitt CM Matrix switchek azonnal megkapták a funkcionalitást, és rögtön tudták a CM Maestro X minden külön funkcióját licenszvásárlás nélkül is. Ez változott, körülbelül mondom egy hónap, másfél hónap ezelőtt. Most már a CN Matrix switchekre is lehet CN Maestro X előfizetést vásárolni, és ezáltal rögtön ugye a CN Maestro X előfizetéssel karöltve rögtön megkapjuk rá a Cambium Care Pro garancia szolgáltatást is. A BOM konfigurátorban elég sok cikkszámot talál az ember, itt van kiterjesztett garancia, van egy úgynevezett All Risk Extended Warranty, amit csak bizonyos termékcsaládokra és termékekre lehet igénybe venni, de erről majd a későbbiek folyamán lesz egy ilyen tüzetesebb, szinte majdnem termékről termékre menő videó. Nagyjából ennyit szeretünk volna nektek mondani a Cambium Care szolgáltatásról. Ha bármilyen kérdésetek merülne föl, valami nem volt világos, esetleg a BOM konfigurátorba eltévedtetek, nem egyértelmű, hogy mit jelent, akkor nyugodtan keresetek minket, és nagyon szívesen segítünk ebben eligazodni. Köszönjük, hogy velünk tartottatok! A következő adásunkban a Cambium garancia kiterjesztésekről fogunk bővebben beszélni, ahogy az előbb ezt megígértük nektek. És kivesézzük az összes lehetőséget, amit a Cambium garancia kiterjesztés címszó alatt biztosít. Sziasztok! Sziasztok!